Na, sziasztok! Nyolc visszajelentkezik a Nyolc Péter YouTube-ról, és megmutatom neki, hogy működik ez a matematika. Legyen mondjuk második évfolyamos. Második évfolyam, összeadás. Második osztályos vagyok, 10 éves van, aki írva el. 95 meg 3. 98. Várjál, ide teszem a kamerát. 98. Ide. Könnyű. De könnyű. Következő feladat. A 45 meg 18. Na, a 45 meg 18 az 63. 63. Így legalább könnyű számolni, nem kell nekem megjegyezni, hogy az legalább olyan matekot szeretnék adni nektek, hogy nehezebb legyen, meg egyszerűbb. Tehát azzal nincsen semmi baj. Magyarországon több matekot csinálok, mint én. Mi ez? Nem kell ide. 82-t akarok ide írni. Nagyon jó. Következő feladat. 72, 28. Na, szóval a 100. 100. Leírjátok, hogy a Google-be, hogy matte, vagy matika, azt írjátok le, és ott találjátok meg. Ott találjátok meg. Tényleg ki, nem tudom, nem tudtam ki olvasni, de gratulálok, 5 helyes megoldás 5-ből. Nagyon jó. Most legyen szószótábla. Nem piramisok, szószótábla. Szószótábla. Kis szószótábla. Kis szószótábla. Legyen mondjuk 10. 10. Útest indítása. Na. 99, ha megjelő 81, várjál, feketik, amit tudni. 4, 81, oké, 63 az nagyon egyszerű, 18, annyi. Megvan a 3. Még 30. Csak fogva. 30. Tehát 65 egyenlő 30-al. Tehát a szószótábla könnyű. Figyeljetek. 1, 2, 3. Puff! Mondom, puff! Na, pipáztam. Egyiket sem mondtam, nagyon. 7. Yes, motherfucker. Amúgy nem szabad káromkodni. 18. Így legalább matekozhatnék többször is legalább. Legalább a matekban nagyon sok könyvet csinálok belőle, széttalálom már az egész matekot. Széttalálom. 2x1 egyenlő 2. Nagyon jó. Egy utolsó kéne. 70. 70.
Nagyon jó. Legalább úgy számolom ki, hogy 70-szer 9 egyenlő 630. Ez könnyű, mert ti tudjátok számolni. Na, ennyit erről. Na, ha tetszett a videó, akkor dobjátok egy lájkot, és iratkozzatok fel a Nyilasz Péter YouTube csatornára. Én Nyilasz Miksa voltam, találkozunk a másik videókkal, holnap is, meg ma is. Sziasztok!